Sziasztok, Vecsei H. Miklós vagyok, itt vagyunk a Nemzeti Múzeum előtti Arany János szobornál. Arany az utolsó két évben nagyon fontos ember lett az életemben, és elhatároztuk, hogy csinálunk egy road movie-t, elindulunk és felkutatjuk az ő életének a legfontosabb állomásait, és tartsatok velünk! Elindulunk Nagyszalontára, a tizedik gyerekként születő Arany János szülőfalujába, hogy beszélgessünk a helyiekkel, hogy van-e még arany emlékezet arra felé. Nekem szerencsére egy ideje van, gimnáziumban, meg általánosban nem annyira jött át az ő személyisége, és két évvel ezelőtt felkértek, hogy írjunk egy előadást az ő munkásságából, életéből, és rájöttünk, hogy amellett, hogy a magyar irodalom középpontja és mestere, tulajdonképpen én azt is mondhatnám, vagy én úgy gondolom, hogy a magyar emberségnek is a mestere. Nagyszalonta után átmegyünk Debrecenbe, onnan Nagykőrösre, és onnan vissza Idepestre, ahogy az Arany János életében is történt. De nem egyedül fogok beszélni hozzátok, hanem mindig csatlakoznak majd hozzám barátaim, kollégáim, akik lehet, hogy többet tudnak majd erről, vagy okosabban tudnak beszélni erről a témáról. Szóba fog kerülni természetesen velük Arany irodalma, élete, és talán ami a legfontosabb számomra, a Petőfivel való barátsága is. Itt vagyunk Arany János szülőházánál, ahol döbrente és Aroltával, Sacival fogok beszélgetni. Szia! Szia, Saci! Kösz, hogy itt vagy! Kösz, hogy eljöttem! Szívesen! Saci írt egy darabot Sára asszony címmel a Nemzeti Színházban, Arany János születésének körülményeiről, édesanyjáról, Megyeri Sáráról. Voltál már itt, Saci? Nem. De a darabon itt játszol. Igen. Akkor örülök, hogy veled nézhettem meg én is először. Ezen a telken állott a bogárhátú öreg ház, melyben Arany János született 1817. március 2-án. Fú, menjünk! Este van, kiki nyugalomba, feketén bólingat az eper falombja, zúg az éjbogár. Neki megy a falnak, nagyot koppan akkor, azután hát elhallgat. Yeah. Arany János szülőszobája. A te darabod tulajdonképpen ebben a szobában játszódik, nem? Nagy részt ebben a szobában játszódik, igen. Uh-huh. És ebben a szobában született 10 gyerek. Lehet, hogy ebbe a bölcsőbe ringadtak 10 gyereket, amiből 2 élte túl. Nekem áldott a bölcső, mely magyarra ringatott. Ez egy nem mindennapi út, egy nem mindennapi sors, hogy megszületik egy gyermeked, és utána 8 gyermeket elveszítesz. És valahogy mégis tovább reménykedsz, és úgy gondolod, hogy de még van esély. És hány évesen haltak meg a gyerekek? 7 éves után volt a gyermekük, aki a legtovább él, de valaki rögtön szülés után sajnos távozott az élők sorából. És több János is volt. Több Milyen? János is volt, és volt olyan, hogy egy héten belül 2 gyermeket veszítettek el. Tehát, hogy belegondolni, és most intellektuálisan azt hiszem, hogy talán erről már az iskolában lehet hallani, de hogyha ebbe így belegondolunk, hogy milyen lehet ezt végigélni, hogy az utolsó utáni esély is hát kudarcba fullad, vagy nincs meg. Tehát, hogyha úgy belegondolsz, hogy tulajdonképpen egy milyen emberi harc, küzdelem ezen végig menni. És ha hihetünk annak, hogy a bolondistók az ő önéletrajz írása, akkor itt dúdolhatta neki az a bukája, hogy kutya bőröd nem hiányzik, csak hibás lőndátuma. Akkor folytatta Arany János úgy, hogy vézna gyerek beteges, széltől óvja édesanyja, széltől óvja édesanyja. Itt lehetett, nem a családi kör? Igen. Apuka, igen. Anyuka, Sára János, ide koppant az éjbogár, itt van a kandalló, és előtérben mutatok neked valamit. Jó. Ez már lehet, hogy egy későbbi szöveg, de szerintem nagyon szép.
Mikor egy mosolynak ezer könny a vége, nem kell a boldogság, csak a csendes béke. Készcsók, Marika néni! Jó napot kívánok! Maga itt a házi asszony? Igen, én vagyok. Az aranyházban? Már 10 éve. És mi az, ami itt még aranykorabeli? Van a Gémeskút? A Gémeskútnak a forrásvize az jóval több mint 200 éves, úgyhogy aranyék is abból használtak, fogyasztottak. És az eperfa? Az eperfa az unokája annak az eperfának, ami alatt aranyi süldögért és írta a verseit. De jó. És az a kis fa? Az a kis eperfa, az a csemete, az már dédunoka. De ennek, az is ennek a? Ennek a terméséből lett kinevelve. Meg tetszik mutatni nekem? Igen. Akkor ebben a házban lakott Megyeri Sára és családja. És meg itt pedig Arany György, és nem kellett messze menni udvarolni. Ismerték egymást. Rikoltoz a bagoly csonka régi tornyán. Itt vagyunk a hihetetlen történetű csonkatoronynál, amit az 1600-as évek elején építettek itt a nagy szalontaiak török elleni védelem céljából, majd ugyanők rombolták le a körülötte lévő várfalat, és gyújtották fel a tetejét, hogy a törökök ne foglalhassák el. Szóval Arany meg Petőfi, amikor erre sétáltak együtt, akkor már csak csonkán láthatták. Ezt meg is örökítették verseikben, sőt Petőfi le is rajzolt, és ez a rajz most itt van ebben az emlékmúzeumban, amit 1899-ben építettek. Arany János őrzi. Szia, Jancsi bácsi! És be is megyünk. Ennek az emlékmúzeumnak adományozta Arany László az aranyhagyaték nagy részét, például Petőfi két rajzát. Az egyik a csonkatorony, azért rajzolni is elég jól tudott. És itt van az a rajz is, amit aranyról készített, aminek a másolatát itt el tudjuk magunknak készíteni. Egy Arany Jánosom, áll a Petőfi. Egyébként már itt sem egyedül vagyok, megbeszéltem két szalontai fiatallal, Vihárdal és Beatrix-szal, szevasztok. Itt találkozunk, Csonkatorony második emelet. Kösz, hogy eljöttetek. Ti szalontaiak vagytok. Igen. Igen. Ebben a hangulatban nőttetek fel, és ebben a hangulatban telt el a gyerekkorotok, hogy ti Arany Jánossal egy levegőt szívtatok tulajdonképpen. Teljesen. Igen, igen. Mi a kapcsolatotok vele? Az, hogy tavaly ugye a családfá is kiderült, hogy családtag vagyok vele, vagy lényegében rokonom volt. Tényleg? Igen. Milyen sok rokon van Arany Jánosnak? Igen, igen. Rengeteg. Ezt honnan lehet tudni? Tavaly egy férfi, aki visszakutatta több évtizedre visszamenőleg Arany Jánosnak a rokonait, és tavaly ezeket mind jegyzőkönyvbe vették, a csonkatorony hátsó udvarában ki volt téve egy családfa, és mindenki, aki bejött, akár érdeklődő, bemondta a nevét, ha családtag, akkor kapott róla egy papírt, ami bizonyítja, hogy ő Arany János leszármazottja, hogyha nem, akkor pedig egyszerűen egy jó emlékkel ment haza. Világos. És van olyan Arany János szöveg, ami végigkíséri az életeteket? Családi kör. Igen. Minden hely nagyszalontai fiatalnak este fekszik az ágyba, és mondják, hogy na, ugyanígy. Hát, vagy hogyha valaki elkezdi, akkor a másik ugyanígy folytatja, és ezzel egy láncreakció indul be. A legkisebb fiú kenyeret kér smajszol, üszköt csóvál néha, tűzkígyókat rajzol. Olvas a nagyobbik, nem ügyelve másra, a fiúból pap lesz, akárki meglássa. Legalább így szoktam mondani az apjoknak, ha a fiú nem imádságon kapkod. Jobban kedveli a verseket, nótákat, effélét csinálni maga is próbálgat. Sziasztok! Itt vagyunk Nagy Szalontán, Bőte Csaba gyerekeinél. Azon a környéken Arany János is felnőtt. Szevasztok! Sziasztok! Sziasztok! Mit tudtok Arany Jánosról? Lehet, hogy úgy sem, hogy kérdezgetek. Hányan voltok tesók? 10. Hány maradt életben? 2. És melyik? A legidősebb. A legidősebb és a legfiatalabb. És a szülei hány évesek voltak, amikor született? 40 felett. Már 50 fölött voltak. Már őszhajó volt az anyuka, meg az apuka is, a Sára, meg a György. És mivel 8 testvére meghalt, azért annyira vigyáztak rá, hogy kisengedték az utcára. Itt állítólag egy nádasban faragott fűzfa sípot. Itt hol? Van itt nádas valahol? Van itt most nádas valahol? Van. És akkor elvileg ott töltötte a gyerekkorának a nagy részét. És már itt már verseket írt,
és a helyi asszonyok énekelték ezeket a verseket, amiket ő írt, és kapott érte vagy krajcárt, ha jól emlékszem, vagy barackot. És versekkel hogy álltok? Jó. Jó? Jó. Ki a kedvenc? József Attila. Adi Endre. Petőfi is. Petőfi? Arany János? Elkapott? Igen. És mi kapott Erdem? Nem. Szép? És mi, de mi szép benne? Hát, hogy ne írja, hogy ő mit érez el, és hogy mind ment át. Mit érez el, és mind ment át? És ez, ez téged, tehát azt érzed, hogy te is ezt érzed, és te is ezen mész el? Igen. És ezért tetszik? Igen. Ez jó. Valaki még, Arany János? Este van, kikinyugalomba. Ismeritek? Igen. Majd gyertek, aki tudja, az mondja velem. Tehát családi kör. Este van, kikinyugalomba, feketén bólingat az eper falomja. Most figyeljetek, most ilyen izé, most úgy mondjuk, mintha ilyen vasúti ellenőrök lennénk, hogy én bemondom. Mindenki mondja a saját hangján, jó? Este van, kikinyugalomba, feketén bólingat az eper falomja. Megvan ez a hangulat, amit ez a vers ad? Érzitek, hogy itt van a családi kör? Igen. Jó, ezt ne felejtsétek el, hogy érzitek, mert ez nagyon szép, hogy érzitek. Este van, kikinyugalomba, feketén bólingat az eper falomba. Zúg az éjbogár, neki megy a falnak, nagyot koppan, akkor azután elhallgat. Ki az, aki szokott olvasni? Zúg az éjbogár, neki megy a falnak, nagyot koppan, akkor azután elhallgat.